hosszú gyökere van, most itt nem fogom, igen, hosszú gyökérzet mellett, hogyha megnézed, itt megy a gyökérzete, és azon jönnek elő a kis hajtások. Ezt úgy nézem, salátának fogyasztják főleg. És a rövid élő szakasza után, tehát a virágzó szakasza után visszavonul a gumóiba, és ott vészeli át a telet. Ő is egyébként ugyanazon az elven működik, mint a petyegetett tüdőfű és az odvaskeltike, hogy csak rövid nyár elejé élete van, és utána elraktározza magát a következő szezonra.